Jó napot kívánok! Halló? Halló? Kelemen Attila vagyok. Halló? Nyári Lajos keresem. Nem tudtad meg ma. Halló? Nyári Lajos keresem, jó napot kívánok! Jó napot kívánok, igen? Kelemen Attila vagyok, a Vártaszék és Vidéke Banktól. Igen? Hallom a háttérben, hogy sokan vannak, alkalmas önnek az időpont egy pár percre? Mikor jöjjek? Nem kell jönni sehova. Na, mit akar Zsolti? Szokja Geszine! Ez is lehet az arzolat! Mi? Halló, Zsolti! Mi van? Figyelj te, ha vannak nem 2000-nek, van erre járkál egy cigányember kocsiba. És? Szerintem pontosan egy tyúkkal. 600 forint a tyúk, 1200 forint a kafa. És? Menekül valakinek. Mennyi 300? Mi? 300? 600 a tyúk. 6 tyúk van? Ne járkál, 600 forint darabja. Van 100-asok. Jó. 600 forint a kakas meg a tyúk. Dehogy is már csak a tyúk. Ott nincsen kívül nem észkedek. Ja, nem párba? Jó van, hát mindegy. Hát akkor hogy lesz tojás? Menekül valakinek. Nem kell senkinek? De nem, figyelj, hallod itt, hogy 200 forint, de az is van 2 kis Miklós 3 kiló. itt csak olyanok vannak, akik tartottak a kocsmában, hogy nincs pénzük. Én nem bírom fő. Hát az magát. Amiket nem bírom fő. Írjam fő! Írjam fő! Nem, ha nincsen fő, akkor az meg szólok, a malusakot főnik vele. És én basszam meg! Hát nem ki kakos. Hát, a tyúk vagy kakas, nem mindegy. Ha van tyúk is, meg kakos. Hallod? De várj, akkor jó a vegyes pörköt, nem? Hát jó, lesz el. Hallod? Hallod, de hozzá fel egy pár dolgot megfőzöm. Jó van, kedvesen. Te állod a két lábúakat, én meg a bográcsot. Hát azért ki vizük. Na, hallod, Pascal, akkor szokd ki. A pénzök kedvesen most nem érek rá. Jó van, jó van, jó van. Na, hello. Hello.